Lee Kuan Yew-t gyakran emlegetik a modern Szingapúr megalapítójaként, mivel ő vezette az országot az 1959-es önigazgatási státusztól egészen 1990-ig, amikor lemondott a miniszterelnöki posztról. Unorthodox intézkedéseit órákig lehetne sorolni, de most csak egyet emelek ki ezek közül. A kormányzati alkalmazottak fizetését drasztikusan megemelte. Például miniszterei között volt olyan, aki 2 millió szingapúri dollárt, azaz mai értéken nagyjából 1 milliárd forintot vihetett haza évente. Cserébe viszont mindennemű korrupciót vagyonelkobzással és példás börtönbüntetéssel honorált. Nem csak az alacsony szintű tisztségviselőket, de a legmagasabb rangú kormányzati vezetőket is azonnali vizsgálatnak vetették alá, ha korrupciós vád merült fel ellenük. És bár diktatórikus vezetési stratégiáját sokan bírálták, tény, hogy mikor Szingapúr 1965-ben függetlenné vált Malajziától, rendkívül szegény ország volt. Lee vezetésével azonban hamarosan Ázsia egyik legfejlettebb és leggazdagabb országává vált. Ha kíváncsi vagy Szingapúrral kapcsolatos érdekes tényekre, kérlek tarts velem ismét, mert ebben a videóban ilyeneket gyűjtöttem össze. Szingapúr a világ egyik legsűrűbben lakott országa. A törpeállam 734 négyzetkilométeres területén 5,5 millióan élnek, ami olyan, mintha a magyar lakosság több mint fele bezsúfolódna egy Budapestnél nem egészen másfélszer nagyobb területre. Az 1 négyzetkilométerre jutó kicsit több mint 8000 lakosával Szingapúr a világországainak hivatalos népsűrűségi listáján a 3. helyet foglalja el Macao és Monaco mögött. Szingapúr ivóvízkészletei meglehetősen korlátozottak, ezért az ország jelentős mennyiségű vizet importál Malajziából. Ezen kívül azonban kifejlesztették a saját vízkezelési rendszereiket is. Újrahasznosított szennyvízből, helyi vízgyűjtőtartályokból és a tengervíz sótalanításával is biztosítanak tiszta vizet a lakosságnak. A Malajzia és Szingapúr közötti 1962-es vízügyi megállapodás értelmében Szingapúr napi 9,5 millió hektoliter vizet nyerhet ki a Johor folyóból, de cserébe köteles ennek 2%-át tisztított ivóvíz formájában visszajuttatni Malajziának. Szingapúrnak kevés jelentősnek mondható folyója van. Míg a leghosszabb, Keleng névre hallgató folyó is csak mindössze 10 kilométeres. A Szingapúr folyó, mely az ország talán leghíresebb folyója, pedig mindössze 3,2 kilométeres, de mégis jelentős szerepet játszott az ország történelmében. A folyó torkolata volt egykoron Szingapúr fő kikötője, mivel a tőle délre húzódó szigetek természetes védelmet nyújtottak az öbölnek. Szingapúr városa a régi kikötő körüli területből nőtt ki, így a folyó torkolat lett a kereskedelem és a pénzügyek központja. Szingapúrban az autóvásárlás és az autóhasználat szigorúan szabályozott. Az állampolgároknak külön engedélyt kell vásárolniuk, mely lehetővé teszi számukra, hogy autót tartsanak. Ezeket az engedélyeket 10 évenként meg kell újítani. Az engedélyhez nyilvános ajánlattétel útján lehet hozzájutni, melyeket 5 különböző járműkategóriában írnak ki. A járműkvóta rendszer értelmében Szingapúrban csak meghatározott számú autót lehet regisztrálni. Ennek az a célja, hogy szabályozza az egyszerre az utakon közlekedő járművek számát. Az engedélyen kívül az úthasználatért és a parkolási engedélyekért is külön fizetni kell. Szingapúr gyakran szigetként emlegetik, de valójában a fősziget mellett 63 kisebb is körülveszi. Ezek közül a legismertebbek Sentosa, Palau Ubin és a Kyushu-sziget, melyek turisztikai látványosságaikról és természetvédelmi területeikről ismertek. Az ország legkeletibb pontja egy Pedra Branca, vagy magyarul Fehér Szikla nevű sziget, mely tulajdonképpen egy guanóval borított 8000 négyzetméteres gránitszikla, melyen csak egy magányos világítótorony áll. Szingapúr egykoron hírhedt volt a kalózkodásról. A mai városállam környékén a 18.-19. században mindennaposak voltak a kalóztámadások, egészen a britek 1819-es megérkeztéig. A szingapúri szoros, mely az ország déli partjaival párhuzamosan fut, megfelelő terep volt a kalózkodásra,
köszönhetően a nagy hajóforgalomnak és az erdőkkel borított szigeteken található rengeteg remek búvóhelynek. Szingapúr a szabadkereskedelem és a fegyverkereskedelem központja volt, ami ideális tereppé tette a vízi úton állók számára. Szingapúr lakosságának túlnyomó többsége a Housing and Development Board, vagyis a Szingapúr Állami Lakásügyi Hatóság által épített bérlakásokban él. Ezeknek a fenntartásáról is az állam gondoskodik, és fontos szerepet játszanak abban, hogy mindenki számára elérhető legyen a megfizethető lakhatás. És bár folyamatosan csökken azoknak a száma, akik HDB-s lakásokban élnek, 2023-ban még mindig a teljes népesség 77%-a lakott ilyen otthonokban. Szingapúr gyakran a kertek városának is nevezik, mivel nagy hangsúlyt fektetnek a zöld területek megőrzésére. A városban számos park található, de az épületek többsége is a természettel összhangban épül. Számos felhőkarcoló rendelkezik zöldtetővel vagy éppen függőleges kerttel. Jó példa mindenre a Gardens by the Bay, egy 100 hektáron elterülő park, melynek közepén találhatók a 25-50 méteres úgynevezett szuperfák. Ezek valójában mesterséges fák, és az alattuk elhelyezkedő üvegházak árnyékolását biztosítják, illetve esővízgyűjtésre is alkalmasak. A park 2 üvegházában a világ minden tájáról összegyűjtött növényeket lehet megcsodálni, nagyjából úgy 220 000 félét. Szingapúrban 4 hivatalos nyelv van. Az angol, a mandarin, a maláj és a tamil. Az angolt széles körben használják az üzleti életben és az oktatásban, míg a többi nyelvet a különböző etnikai csoportok beszélik. Az országban a legnagyobb etnikai csoport a kínai, 3 millió fővel, őket követik a malájok, akik félmillióan vannak, a harmadik legnépesebb csoport pedig a 370 000-es indiai közösség. Szingapúr a világ egyik legbiztonságosabb országa. Egy 2018-as Gallup jelentés szerint a szingapúri lakosok körében a legmagasabb a személyes biztonságérzet a világon, és a bűnüldöző szervekkel kapcsolatos tapasztalataik is pozitívabbak, mint más ország lakosaié. Szingapúrban rendkívül alacsony a bűnözési ráta, ami valószínűleg annak is köszönhető, hogy még a kisebb bűncselekményekért is szigorú büntetéseket szabnak ki. Ott még a halálbüntetés is forgalomban van, amit leggyakrabban kábítószercsempészekkel szemben alkalmaznak. A szingapúriak a legmagasabbak a dél-kelet-ázsiai régióban. A férfiak átlagos magassága kb. 171 cm, míg a nőké 160. Ebben nagy valószínűséggel szerepet játszik a fejlett egészségügyi ellátás és a gazdasági jólét. Csak a vietnámiak közelítik meg ezeket az értékeket, de átlagosan még ők is 3-4 centivel alacsonyabbak, a térség többi országában pedig jellemzően 10 cm-rel kisebbek az emberek. Szingapúr a világ egyik legfejlettebb gazdaságával rendelkezik. Az ország főként a pénzügyi szektor, a biotechnológia és a kereskedelem terén jeleskedik, de egyben ez az egyik legjelentősebb külföldi befektetési célpont is Ázsiában. A gazdaság alapját a politikai stabilitás, az alacsony korrupciós ráta és a közintézmények transzparens működése biztosítja. Szingapúrt a világ legnyitottabb és a vállalkozásokat leginkább támogató országaként tartják számon. A szingapúri Changi repülőtér az elmúlt évtizedekben 12-szer nyerte el a világ legjobb légikikötője címet, legutóbb 2023-ban. Évente közel 400 000 járat indul vagy érkezik a városba, és a reptéren évi 65 millió utas fordul meg. Changi volt az egyik első nemzetközi repülőtér, mely bevezette az utasbeszállító hidakat, még azelőtt, hogy ez iparági szabvánnyá vált volna. Itt található a világ leghosszabb, 12 méteres repülőtéri csúszdája. A csúszdától nem messze, a Jewel szórakoztató és kereskedelmi komplexumban pedig a világ legnagyobb beltéri vízesését lehet megcsodálni. A Rain Vortex nevű vízesés 40 méteres, ami körülbelül 13 emelet magasságának felel meg. A repülőtéren ezen kívül úszómedence, jacuzzi, mozi, lepkekert és több játszótér is található. A szingapúri oktatási rendszert világszerte nagyra értékelik, kiválósága és szigorú normái miatt.
Az ország nagy hangsúlyt fektet a tanulásra, átfogó és jól struktúrált tantervet kínál, mely a kritikus gondolkodást, a probléma megoldó készséget és az innovációt helyezi előtérbe. Az Oktatási Minisztérium felügyelete alá tartozó intézményrendszer magas színvonalú módszereket és eszközöket biztosít mind az állami, mind a magániskolákban. Az ország tanulói rendszeresen az első helyek egyikén végeznek a nemzetközi felméréseken. Különösen a matematika és a természettudományok terén érnek el kimagasló eredményeket. A Sentosa-sziget Szingapúr szórakoztató központja, mely rengeteg látványosságot kínál. Található itt Universal Studios, több vízipark, golfpálya és számos luxushotel. Korábban ez a terület katonai bázisként szolgált, de ma már ez az ország egyik legkedveltebb turisztikai célpontja. Sentosán találhatók Szingapúr legjobb strandjai is. Minden látnivaló könnyen megközelíthető, köszönhetően az ingyenes buszjáratnak, mely körbejárja a szigetet, valamint az ingyenes monorailnek, vagyis az egysínű vasútnak. 1992 óta a rágógumi tiltott árucikk Szingapúrban. Súlyos pénzbírsággal vagy akár börtönbüntetéssel is sújthatják azokat, akiket rágógumi importálásán, árusításán vagy gyártásán kapnak. A tiltást legfőképp azért vezették be, hogy megakadályozzák a vandálokat abban, hogy megcsócsált rágógumit ragasszanak a metrókocsik ajtajainak a szenzoraira, ami akadályozhatja az ajtók megfelelő működését. Ezen kívül a közterületeken eldobált rágógumik eltakarításának költségét is csökkenteni akarták, ami állítólag évi $115,000 megfelelő összegre rúgott. A rágógumi tilalom mellett sok egyéb szabályt is be kell tartani az itt élőknek, és természetesen az ide látogató turistáknak is. A cigarettázás nem csak beltéren, de számos szabadtéri helyszínen is tilos, az e-cigaretták pedig teljes mértékben ki vannak tiltva az országból. Általában este fél 11 és reggel 7 óra között sem árusítani, sem felszolgálni nem lehet alkoholt. Tilos a galambok és egyéb vadon élő állatok etetése is. És ha valaki elfelejteni lehúzni a közvécét használat után, akár $1000 is megbüntethetik, és bizony vannak olyan tisztségviselők, akiknek feladatkörébe tartozik, hogy szúrópróbaszerűen ellenőrizzék a nyilvános illemhelyeket. Szingapúr gyakran a büntetések városának is szokták nevezni, és sok helyen még olyan pólókat is árusítanak, amelyeken a büntetési tételek vannak feltüntetve. A város egyik ikonikus épülete a Marina Bay Sands Hotel és Casino komplexum. A 3 egymás mellett álló torony tetején található Sky Park elnevezésű, hajó alakú 1 hektáros tetőteraszon kialakított panorámamedence lenyűgöző kilátást nyújt a városra és a turisták egyik kedvelt célpontja. Ez a világ leghosszabb magaslati úszómedencéje, mely 190 méteres magasságban található és 150 méter hosszú. A legérdekesebb tények még csak most következnek. De mielőtt tovább mennénk, egy kérés. Bizonyára te is sejted, hogy ezeknek a filmeknek az elkészítése rengeteg időbe és pénzbe kerül. Ha van rá lehetőséged, kérlek segítsd a munkámat a videó alatt található köszönetgomb megnyomásával. Ezzel támogathatod a következő filmek elkészítését egy általad választott tetszőleges összeggel. Ha anyagilag nem szeretnél hozzájárulni, már az is hatalmas segítség, ha feliratkozol a csatornámra, nyomsz egy lájkot, és megosztod másokkal is ezt a videót a Facebookon. Segítségedet nagyon köszönöm. Szingapúrban található Ázsia legnagyobb szabadtéri madárkertje, a Mandai Bird Paradise. A madárkerten belül létrehozott pingvinöböl a világ egyik legnagyobb olyan helyszíne, ahol déli sarkköri körülményeket szimulálnak. A hideg sósvizes medencék számos különböző pingvinfajnak adnak otthont. A Szárnyas Menedék nevű park több mint 20 szarvascsőrű madárféléjének és más veszélyeztetett trópusi madárfajnak a lakhelye. Ezen kívül megtalálhatóak itt Ausztráliában, Pápua Új-Guineában és az Amazonas vidékén őshonos szárnyasok is. A szingapúri Hawker Centerek, vagyis gyorséttermi központok híresek a változatos és ízletes fogásaikról. Itt lehet megkóstolni a világ legolcsóbb Michelin csillagos ételét, ami nem más, mint Cheng Hong Meng séf szójaszószos rizses csirkéje.
Chen 2016. júliusában nyert el egy Michelin csillagot ezért a fogásért, ami a videókészítésének idején 2000 forint körüli áron kapható a szakácsmester kifőzdéjében, vagy az azóta már étteremláncként számos más ázsiai országban is működő Chen kifőzdék valamelyikében. A szingapúri állatkert egyik különlegessége az éjszakai szafari, ahol a látogatók holdfénynél is megfigyelhetik az állatokat természetes környezetükben. 1994. május 26-án Goh Chok Tong, Szingapúr akkori miniszterelnöke nyitotta meg a világ első ilyen jellegű szafariát. Az éjszakai szafari a helyiek és a turisták körében egyaránt nagy sikert aratott. Az első évben 760 000 vendéget fogadtak, ami közel duplája az eredetileg becsült látogatószámnak. Szingapúrban évtizedek óta zajlanak faültetési kampányok, melynek célja, hogy zöldebbé tegyék a várost. A kormányzat 1967-ben indította el az első ilyen jellegű programját. 2020-ban született meg az 1 millió fa elnevezésű mozgalom, amelynek célja, ahogy ez a nevéből is sejthető, 1 millió fa elültetése 2030-ig. A program megvalósulásával Szingapúrban több mint 8 millió fa lesz. A közösségi mozgalom weboldalán nyomon lehet követni, hogy hol tartanak. A videó készítése idején már 718.797 fát ültettek el, így valószínűsíthető, hogy 10 év alatt nem csak teljesítik, de akár meg is duplázhatják az eredeti célszámot. Szingapúrban az utóbbi években egyre nagyobb teret hódít az utcai művészet. Bár korábban szigorúan tiltották a graffitit, ma már külön kijelölt falfelületeken lehetőséget biztosítanak az önjelölt művészeknek alkotásaik bemutatására. A Kampong Glam negyed falfestményekkel borított utcái mára vitathatatlanul a kerület legnagyobb vonzerejét jelentik. Ha itt sétál az ember, olyan, mintha egy szabadtéri galériát járna be, és közben még különböző maláj ételeket is megkóstolhat a negyed számos autentikus bistrójának egyikében. Szingapúr rendelkezik az egyik legjobban felszerelt és legmodernebb hadsereggel Délkelet-Ázsiában. Egy ilyen kicsi országban a honvédelem egy erős és hatékony haderő létrehozásáról szól, amely arra készteti a potenciális támadókat, hogy kétszer is meggondolják, mielőtt megtámadják őket. A szingapúri hadsereg állománya 40 000 hivatásos katonából és 240 000 tartalékosból áll. Az országban 2 éves kötelező katonai szolgálatot kell teljesítenie minden 18 éves férfi állampolgárnak és állandó tartózkodási engedéllyel rendelkező férfi lakosnak. A szingapúri az egyik leghatékonyabb és legmodernebb tömegközlekedési rendszer a világon. Az MRT metróhálózat a város minden pontját gyorsan és kényelmesen elérhetővé teszi, miközben tisztasága és pontossága is kiemelkedő. Az első metrószerelvények 1987-ben indultak útjukra. Ma már több mint 200 km a szingapúri metróvonalak hossza, de ezt 2030-ig 360 km-re szeretnék bővíteni. A jelenlegi hálózat 6 vonalból áll, 2027-re tervezik a 7-et, és 2030-ra a 8. megnyitását. Talán nem meglepő, hogy a színes etnikai hátterű Szingapúrban számos vallás is képviselteti magát. A buddhizmus, a kereszténység, az iszlám, a hinduizmus és a taoizmus is nagy táborral rendelkezik a szigetországban, de a különféle vallások békésen megférnek egymás mellett. A városban sok lenyűgöző templom, mecset és szentély található, melyek vallási és kulturális központként is szolgálnak. A szingapúriak 20%-a állítja magáról, hogy nem tartozik egyik valláshoz sem. A legmagasabb arányban a kínai lakosok vallják magukat ateistának. Szingapúr hivatalos szimbóluma a Merlion, amely egy oroszlánfejű és haltestű képzeletbeli lény. A Merlion név a tenger és az oroszlán szavak összetételéből született, és elsőként a szingapúri idegenforgalmi hivatal logójában tűnt fel 1964-ben. A haltest a régi kis halászfalura utal, amelyből a mai Szingapúr született meg, míg az oroszlánfej Szingapúr eredeti nevét, Szingapúrát jelképezi, ami annyit jelent, hogy oroszlánváros. A híres Merlion szobor eredetileg a Szingapúr folyó torkolatánál lévő, vele azonos nevű parkban állt.
Mivel az Esplanade híd 1997-es átadása után a Marina Bay partjáról nem lehetett már látni a szobrot, így 120 méterrel odébb helyezték. Bár a modern Szingapúr atyjának Lee Kuan Yew-t tartják, a városállam nem jött volna létre Sir Thomas Stamford Raffles nélkül. Ő érte el, hogy a Brit Kelet-Indiai Társaság kereskedelmi állomást létesítsen Szingapúrban, de emellett számos egyéb módon is hozzájárult, hogy Szingapúr virágzó településé váljon. Ő dolgozta ki azt a városfejlesztési tervet, amely elindította Szingapúrt a modern várossá válás útján. Bevezette az igazságszolgáltatást, hogy biztosítsa a békét és a rendet, és ezen túlmenően betiltotta a nyilvános szerencsejátékot, a rabszolgatartást, de még a kakasviadalokat is. Sir Stamford Raffles neve elválaszthatatlanul összefonódott Szingapúrral, pedig érdekes módon mindössze 8 hónapot töltött a szigeten. Miután megalapította a várost és kidolgozta annak fejlesztési tervét, visszatért Angliába, és halála előtt már csak egyszer tért vissza ide. Ha szeretnéd, hogy más országokról is készítsek hasonló videót, vagy ismersz olyan érdekes tényt, ami itt nem hangzott el, kérlek írd meg kommentben, de a Gazdaságos Utazó Facebook oldalra is szeretettel várok mindenkit. Ha esetleg privát üzenetet szeretnél küldeni, azt a gazdaságosutazó@gmail.com címre várom. Még jó pár videót tervezek készíteni ebben a témában, és a Minden, amit utazás előtt tudni kell sorozatnak is lesznek újabb részei. Ha nem szeretnél ezekről sem lemaradni, ne felejts el feliratkozni a csatornámra. Ha a kis haranggombot is megnyomod, mindig azonnal értesítést fogsz kapni a legújabb filmekről. És ha tetszett ez a videó, kérlek nyomj egy lájkot, és oszd meg másokkal is a Facebookon. Köszönöm a figyelmedet!